I am in the industrial city of San Luis, a city of 35,000 people, home of a Ford factory, and it's very close to the French border. We are 300 kilometers away from Brussels. Ahelyett, hogy mindig valamire várnánk, inkább tennünk kellene valamit Európáért. Kicsit reménytelen vagyok, mert tudományos szinten sok bizonyítékunk van, például a klímaváltozásra. Vagyis nem lehet információhiányra fogni a dolgokat, de a politikusok és a gazdaság szereplői mégsem lépnek. Az Európai Unió gazdasága nem működik jól, a nacionalista gondolatok túlságosan az előtérben vannak. Was it for Germany? Right now I'm going to France. My new friend is from Luxembourg. We know Luxembourg is a very open country, is one of the founding members of the EU. Yes. People like there the European Union, I have the feeling. They are okay with it, no? We like it very much. Igen, nagyon szeretjük az EU-t. Ott kezdődött minden Luxemburgban. Schengenben, például a határok megnyitása. Saverne, il faut savoir qu'il y a des zones qui se créent un peu partout en dehors de la ville et malheureusement les commerces ferment dans le centre-ville petit à petit. Le fait de réduire les charges au niveau du personnel, ça permettrait à l'employeur de leur donner plus de salaire. Donc ce qui augmenterait aussi le pouvoir d'achat. Dans le temps, l'Union européenne, quand on était 12 pays, c'était très bien. Mais comme là, on a ouvert encore à d'autres pays qui ne nous ont pas apporté grand-chose, je trouve que ça, c'est compliqué. Ladies and gentlemen, the good news is that arrived to Strasbourg. The building that you see there is the European Parliament. I was on places that otherwise I couldn't visit with car. And the people I met, they were also amazing. Most of the people I talked to, they see the European Union as a positive thing. They want to keep it, but they want to make it better.